Sziasztok! Én Laki Mester vagyok, és itt vagyunk a Need for Speed következő részével. Folytatjuk a karriert. Remélem, hogy ebbe a videóban már le tudjuk cserélni a Fordot. Meglátjuk, ez lesz a videótartalom, tartsatok velem! És a Fiesta-val még ugye az előző videóban tuningoltuk, és akkor nyomassuk a versenyeket, ami van. Jelen helyzetben akkor menjünk a sprint felé. Ugye a múltkori videó végén ugye tuningoltuk ezt a járművet, ugye már ráfért, mivel közben itt volt egy bolt, azt szerintem fel kellene fedeznem, ha nincs felfedezve, mert nem látom. De szerintem van itt egy bolt, mindjárt megresem. Igen, egy piros színű bolt. Akkor az jó, mert az elméletileg grafikus bolt, akkor szint változtatunk, mert ez a szín, ez kocsi festés, valami fémes gyöngy, akkor csak sima van. Hát akkor mit tudom én. Nem tudom, ez a barnás szürkés cuccok tetszenek mostanában nagyon, úgyhogy akkor lesz ez. Többi annyira nem, tárcsát éppen lehet, aha. Ütő, jó, oké. Jó, oké. Na, már szint legalább változtattunk, mert az a sárga. Srácok, én attól falra másztam már amúgy. Itt kell lenni valahol, vagy a másik oldalán van a útnak. Nagyon, nagyon jó. Akkor menjünk a másik oldalról. ...5245 pénzünk van, az szerintem nem rossz. Így. Na nézzük. Ez szoros lesz. Első vagyok, yeah! Az igen, még visszajátszotta. Eddig jól állunk, srácok, lányok. Másfél másodperces vezetés, 40%-nál. Ez a szürke szín sokkal jobban tetszik, megmondom az őszintét. Attól a sárgától a fal, nagyon nem tetszik az a szín. Meg kellene nézni, de szerintem mit jövünk, mert itt ez a rövidebb, jaja. Több már mint 2 másodperc, hogy láttam, majdnem 3. Megint itt maradunk, mert ez a rövidebb, azt hiszem. Ja. Jó van. Köszi, hogy beindítottál sorba. Hát ez... Istenem, na mindegy. Megnyerjük. Hál' Istennek. Nem volt tökéletes, na de hát ez van.
Nem is kaptam bónuszt rá. Jó. Hát menjünk sorba, amik vannak. Szerintem itt balra kell ezt mennem. Igen. Itt is van egy verseny. 750, nyomjuk akkor. Hát igen. Az a jó, hogy hibáznak a botok is. Bár ez három kör, úgyhogy... Hogy a... Hűha! Szélárnyék, csak ezt már én is elrontom. Érdekes pálya, az biztos. Visszaváltottam. Hál' Istennek nem úsztak el, itt vannak azért előttem. Tehát látótávolságon belül. Az az utolsó kör lesz. Így járhatok, barátaim, én nekem is muszáj helyezkednem. Nagyon kevésen itt, Róm már elfogyott. E meg itt van a valagamba. Nyomja a nitrót. Még. Nagyon jó. Elég jól jöttem ki belőle. És megvan, hál' Istennek. És még a végén azért kifordít. Na nem baj. Az előző nyílások. Oké, gasi. Menjünk tovább. Itt le kell ezt fordulnom szerintem. Vagy erre mutat, akkor erre jövünk. Új, de jó. Haladunk. Szerintem, ha megint 10 000 felett leszünk, akkor jók leszünk az új kocsinál is, hogyha tudok majd új kocsit választani ebbe a videóba. Itt is volnánk. Voilà. Túlmentünk egy kicsit. Majdnem 5 kilométeres verseny.
Fúj, de utálatos. Szórakozzatok, csak én megjövök itten a hátulsó pályán, és akkor csak így bang-bang. Ennyi. Eléggé jó irányítható amúgy a kocsi. A sebességem meg olyan, amilyen. Egyelőre még nem volt nitróra szükségem. Most kihajtok mindent belőle. 2:30. Hát ezt lehet elkúrtam. Bár a franc tudja. Lehet, hogy nem kellett volna visszaváltanom, na mindegy. Már mondjuk jó. Most felváltunk vissza. 71% majdnem 5 másodperces előny, akkor most már van egy kis nitrónk is, amit tudunk használni. Nagyon jó. Hát ezt már, ha nem rontom el, nagyon ennek meg kell lennie. Puty! Majdnem 6 másodperces előny. Ez tetszik. Kaptunk bónuszpénzt is. Oké, van itt egy ugyanúgy körverseny. Most erre, akkor csak erre. Na, ugye... Igen, érdekes dolgok ezek. Ugye ezen a szerpentinás cuccon végig kell mennem. Na de hát ez van. Basszus, erre az oldalról nincs bejárat, de van. Na nézzük ezt a körversenyt. Oké. Két kör. Az milyen Toyota Supra, jól látok.
A golf, meg a 260 előttem, ha minden igaz, ja. Őt levágták a rövidítéssel. Az jó jött ez a levágás most. Annyira, hogy be tudtam simán vágni mellé. Ezt is le kellett volna vágni, de hát ez van. Nagyon jó. Van egy telepalack nitrónk. Egyenlőre. Ezt el... Nagyon régen játszottam, ma nem ismerem a pályákat szinte. Na mindegy. Most már nitróm sincs, ez a nagy probléma, és itt van a Toyota is a picsámba. Ajaj. Úgy van, lökjél. Ajaj, ezt újra kell ezt kezdeni. Főleg meg így. Neked aztán nagyon hiányzott, hogy kanyarodjál be elém. Esik az eső. Bum. 1 perc 16, 2,1 másodperc, ha jól láttam, ugye a célnál. Na hát én itt le nem vágom megint. Nem akarok úgy járni, mint az elsőbe. Veszítsek inkább egy kicsit, de... Mert ott buktam el azon a levágáson. Mindegy. Van baj, megvan. Ez a lényeg. 2 perc 25 másodperc alatt teljesítettük. 4 másodpercet vehetünk a másodikra. Itt van valami tuning. Szerintem ez nincs felfedezve, hogy fel van? Nincs. Jó.
Jó, oké. Úgy sincs ez még semmi újabb fejlesztés, úgyhogy vagy rá, hogy szóljon, menjünk tovább. Jöttünk. Ez nem a legjobb pálya, hogy láttam a térképet. Hát igen. Ugye az a szerpentines cucc itt mindjárt, ez a... De nem baj, megoldjuk. Főleg, ha így mindenki közre zár majd. RX-7 vagy RX-8 volt az. Ez mi? Nem is tudom, hogy az mi volt az a kocsi itt előttem. Aztán szerintem az a Hyundai lesz. Az. Hát húzzál már a nénikét be. Szerintem most elkúrtam, na de mindegy. Eddig jól haladunk, 2/2, mármint a körök száma. Hát most inkább erről megyek, kipróbálom, mi a különbség a kettő között, de lehet, hogy a másikkal jobb volt, meglátjuk. Ugye vezetek, ugye nagy különbséget nem, meg ugye nem figyelem folyamatosan a másodperc jelzőt, mert a váltásra is oda kell figyelni. Úgyhogy, hát igen, mindegy, vissza. Egy váltás. És megvan ez is. Fókusszal versenyzünk. Nézzük a következő versenyt. Megjött az URL. Nagyon jó. Hát akkor az lesz, hogy jövünk ide a... ide. Fotózás. Biszket az orrom. Ezt jól elnéztem. Na mindegy. Ah, de hát csak. Jó, az fel van fedezve. Csak figyelgettem közül a boltokat, hogy mik vannak felfedezve, meg mik nem. Hetes 1220 pénz.
valami 5000-be fájt ezt feltuningolni, tehát hogyha tudok kocsit szerezni újat, akkor nem lesz olyan nagy ördöngőség, fel tudjuk húzni majd. Hát itt vagyunk, Kazsi, hova akarsz? Kettő perc. Nagy szó jön akkor. Na most ne kúrjam el. Jó. Egy percünk van még. Nagyon kell, jó, eddig. Hol is van? Itten. Oké. Jó. Ez is megvan. 510 pénz. Jó. Hát verseny, akkor menjünk sorba. Mondjuk nem is nagyon akartam én ezt már elkerülni. Ezek úgy érdekesek, hogy... Bum. Egyre gyorsabban haladunk, srácok, lányok. Ez is 300 bíz. Infinity, meg Mustang, ha jól láttam. Ja. Meg ugyanolyan Ford, mint az enyém. Hűha, azért közeledhetnénk így-így. Érdekes volt egy ideig. Érdekes kanyarok vannak benne, ami igaz, az igaz. De az első kört mindjárt meg is nyerem, vagy úgy mondván le is tudom, hát főleg ha...
szerintem, ha nem nekem kellene váltani, szerintem azért ennél jobban menne. Na de, jó van, azt nehezítsük meg a saját dolgunkat. Már megint kiautóztam egy másik másodpercet, sőt már kettőt lassan, csak most már nem kéne neki menni senkinek. Inkább elengedem a gázról a lábam. És olé, zsamolá! Jó, meg is kaptuk a plusz pénzt értem, mivel mind a két körbe elsők voltunk. Nézzük meg akkor megint ezt a fotózást, vagy címlafotózás, azt hiszem, az a hivatalos neve, vagy újságlap, vagy mit tudom én már. Mindegy, csinálnak egy fotót a kocsiról, aztán így nagyjából ennyi. De ez is járós, szaladgálós. 2-0-0 megint. Na, megyünk akkor gazsilú. Azt hittem, hogy messzebb van. Ugye furcsa a térképnek ugye a méretezése is olyan elég furcsa. Ugye azt hinné az ember, hogy olyan... Még ez is belefér. Na. Aha. Oké. Ez így jó. Oké. Rendben. Oké, akkor már csak az URL maradt hátra. És akkor utána a kocsit fogunk srácok választani. Na ugye a URL után nyit fel a kocsit, tudomásom szerint. Hoppá, Z, 50, 50 is 50. Na nézzük. Nem tűnik vészesnek ez a pálya. Bang. Köszi, hogy csekkbe lőttél. Úgy valahogy anélkül is meglennék. Négy kör. Fék. Nagyon vissza. Ezek tényleg, tehát ezek hasonlítanak a rendes versenyekre, mármint olyan versenyekre, hogy mint a Forma 1 is rendes pályákon van. Ez ugye nem rossz, ez szeretem ezt a fajta versenyt. Vagy akár bármelyik verseny, Forma 2, Formula E, bármelyiket, vagy ugye a kamion sport, vagy bármelyiket mondanám, amelyik ilyen versenypályákon megy, azok teljesen okés. Így ez nekem nagyon bejön.
most már a kanyart is megtanultam, ezt az éles kanyart. Hát jó, hát ahhoz képest még mindig csak 7 tized. De vezetünk, de szerintem ez két ilyen versenyből fog állni. Már, mert az első egyből áll, de szerintem ez kettő és a kettő eredménye lesz a ugye... Úgyhogy ezt mindenféleképpen meg kell nyerni, de... Sokszor sokkal jobb, hogyha nem fékezek, hanem csak elengedem a gázt. Eddig vagány, minden oké. És az utolsó kör 2,3 tized másodperc, 2,1-2,2 másodperc, 2 másodpercen belül. Hát ezt megtanultam, hál' Istennek ezt a... Hát most pont nem arról árulkodtam, na de mindegy. Rögtön lecsökkent egy másodperc alá az előny. Nem baj, koncentrálás, koncentrálás. Vegány, így van. Győztünk, de szerintem lesz még egy verseny. Van egy olyan sanda gyanúm. Nem. Akkor még itt nincs. Emeltek, és most fel fog nyitni autót, kocsit. Új autó. Megyünk is, meglessük, etc. Meglessük, baby. Nézzük, melyik autókat nyitotta fel. 9690. Szerintem ebből fel is tudjuk tuningolni. Na. Corolla, MX-5, Honda Civic. H2, Navic, Escalade, Hyundai. Hát, ugye ma nagyon nagy választási lehetőségem nincs. A Hyundai-t mindig is szerettem, úgyhogy a Tiburon GTV 6, úgyhogy ezt meg is veszem. De ez is ilyen sárga posszín. Felrobbanok mindjárt. Mindegy, tuningolunk rajta, aztán megváltoztatjuk a színét. Pont, hogy a másik irány. Úgyhogy srácok, megvan az új autónk. Már erősebbnek érződik tuning nélkül. Azért ez egy kicsit durva. Igen. Motor. Utcai. Bánya a
K-nya, hogy EQ sebváltó. Oké. Okay. Márkák annyira nem zaklatnak, hogy milyen márka. Nitro oxidánce. Gumi. 5160 fék. De van kettes, nincs. Igen, súlycsökkentés. Turbo nincs még. Jó. Oké, okay, na most menjünk szépen, akkor változtassunk szint, mert felmászok a falra ettől a sárga szinttől. Ami ugyebár nem nagyon van a közel, de hát... Akkor fordáncoljunk meg. Ez a forma, ennek a kocsinak a formája mai napig tetszik. Kanyarodni is jó, kanyarodik. Erőbe is. Tuning után már jobb, mint a Ford. Ugye ez már hadsebességes, ha minden igaz. Csak még nem volt időm, vagy kipróbálni. Igen, bolt, festés, kocsi festés. Uff, nincsen metál, meg ilyesmi, nincs. A franc tudja. Legyen ez a barnás most. Oké, okay, igen. Azt mondja, hogy sárga, speciális, grafikus. Nézzük meg, hogy itt miket lehet tuningolni. Már is plusz 5 lóerő, hogy megváltoztattam a szint. Itt is van egy zöld. Nincs is felnyitva. Nézzük csak meg. Nézzem már ki valahogy. Motorháztető. Oké. Szellőzőnyílás. Jó. Előső lámpák. Oké. Hátsó lámpák. Jó. Tükrök. Az csúnya. Oké. Kipifukók. Tárcsák. Nem is sok minden van nyitva, úgyhogy... OZ. Hát nem vagyok oda visszaérte. Momo. BBS. Ebben már azért vannak szépek. Oké. 19-es. Szénszáros annyira, nem? Így jó. Így. Na, most már kinézett nem se rossz. Ezért ezt a sárga boltot én még meglesem. És itt van a közelbe. Bár pénzünk nem sok marad, de... Egye fene, megnézem attól függetlenül.
Hát ezt mindenféleképpen szeretnék. Igen. Neon, hát természetes, hogy kell egy kék neon. Tudom, 1100-ba kerül. Annyira nem érdekes. Ez is 1000. Basszus. Oké, akkor ennyi. Jó, oké. Na, tehát így néz ki a kocsi. És akkor... Megpróbálom kamera... Hát, nem tudok úgysem most mutatni. De tudom. Tehát így néz ki. Előről, hátulról. Srácok, lányok, ez a videó ennyi lett volna. Ahogy láttátok, sikerült új kocsit venni. Sikerült úgy nagyjából teljes egészében feltuningolni. Úgyhogy, ha tetszett, mindenféleképpen like és iratkozz fel, hogyha szeretnél még ilyen tartalmakat látni. Én Laki Mester voltam. Ez volt az Underground 2 végigjátszásának a következő része. Sziasztok!